Kedves gyerekek, ma elmesélek nektek egy mesét, de csak akkor, ha nem ijedtek meg. Ez az eset egy aranyos kicsike kislánnyal történt meg, aki az erdő szélén lakott. Egész nap fát vágott, tortát hegesztett a kertben, így hát estére mindig nagyon álmos lett. Egyik este azonban nem ugyanazt álmodta, amit szokott. Azt álmodta, hogy az ágyához odaül egy kedves kis küklopsz. A küklopsz fölé hajol és mosolyogva nézi őt. Ekkor egy váratlan pillanatban a küklopsz belenyúlt a saját szemébe és ráfolyatta a szemgolyóját a kislányra. Csak úgy csorgott a szemgolyó a kislány tarkójára, a kislány sikított, a küklopsz nevetve csorgott rá a szemét. A kislány riadtan kiszaladt a ház elé, lassan elindult az erdőbe. Sietve szedte a lábait a fák között, amikor a ködben alakokat látott mozogni. Ezek az alakok egyre közelebb jöttek. A kislány rémülten figyelte őket, azok meg egyre csak közeledtek. Trollok voltak. A trollok odaszaladtak a kislányhoz. Belenyúltak a saját fülükbe, és ráfolyatták a fűzsírjukat a kislányra. A kislány sikított, a trollok csoportosan bröckölték a fűzsírjukat a kislány ruhájára. A kislány elszaladt előlük, messze-messze sietett. Nagyon megrémült és elfáradt, gondolta megpihen egy fa alatt. Az egyik fa kedvesen hívta. Gyere ide, kislány, ülj ide! A kislány odasétált hozzá, a fa pedig hirtelen lehúgyozta a kislányt, így húgyozta el a kislány, meg sikított, segítség, lehúgyozz a fa! A kislány felriadt rémálmából. Anyukája besietett a szobába, és az ágy szélére ült. Mi történt, kislányom? Rosszat álmodtál? Kérdezte. A kislány remegve mondta. Jaj, igen, anyu, borzasztó volt! Az anyuka megsimogatta a kislány arcát, és ráfolyatta a kislányra a szemgolyóját. Aztán jöttek a trollok, és ráfolyatták a szemöldököket, meg lehúgyozták a fákat, a küklopsz meg a szemébe kente a fűzsír. A kislány sikítva menekült, a fák meg futottak utána, a trollok meg sikítva szálltak a teherautóra.